mindenkinek! Mai tervek. Amíg nem jön az uram, hogy elmenjünk boltba. Oh my god! Wow! Addig én eszek, of course. I'm super shy, but wait a minute while I make you mine. I'll lean and take them to. Most éppen teát iszok, mert beteg vagyok. És elmosogatok, föltakarítok, meg ilyenek. Aztán jön az uram, ő átöltözik, mert munkából jön. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. És elmegyünk boltba, veszünk sushit, kenyeret, popcorn, meg ilyeneket, mert holnap dupla randi lesz. Én, a barátom ugye, meg a legjobb barátnőm, meg a uram legjobb barátja. Funny lesz. Tehát, hogy ilyen. Ez a mai terv, hogy ma vásárolok, meg rendet rakok. Holnap randi. Igazából, ja. Oké, szóval kivettem a hajamból a csavart, úgyhogy most egy kis curly, és kivittem a szemetet, meg ettem egy finom kaját, pácolt húsit, apuci itthon hagytam, mert ugye egyedül vagyok itt. Most várjuk Levit, ugye ő a barátom, és amikor megjön, elmegyünk, és bejön, átöltözik, mert munkából jön, és elmegyünk vásárolni, abból is mutatok majd kis részleteket, de nem baj. Szóval igen, az fog történni, aztán igazából szerintem ennyi. The next day. Szóval tegnap elfelejtettem folytatni a vlogot. Megjött a barátom. És konkrétan végignéztem, hogy behozza a gépét. Excuse me, what the actual fuck? Miért? Nem tudom, ne kérdezzétek, csak így elhozta. Ami szuper. Csodálatos, mindegy. És ja, elmentünk boltba, Lidlbe, becsésre. Vettünk, nincs hangom, bocsánat. Vettünk sushit, és utána elmentünk a Pennybe, itt, ahol én lakom. És vettünk popcornt, de elmentünk popcornért. Ez lett belőle, köszönjük szépen, drága Levikém. Köszönjük. Most konkrétan várom, hogy visszajöjjenek a legjobb barátnőmmel. Mert ugye tegnap elment a uram, de azt mondta, hogy ma akkor jön, amikor a barátnőm és elmegy érte kocsival, mert 200 IQ-ja van, és neki van jogsia, és akkor elmegy a barátnőmmel. Ne kelljen sétálnia. Köszönjük. Imádom egyébként. Szóval, ja. Most őket várom. Még majd megmutatom az outfitemet is. Majd bele a barátnőmmel, mert matchingelünk. Vagyis hát igazából úgy matchingelünk, hogy color coordination, és fölcseréljük a színeket. Tehát, hogy én világosabbat viselek alul, feketét felül, meg világosabbat felül, feketét alul. Ez amúgy a pizsamám. Don't judge. Normális fekete póló. Szóval, change of the plan. Itthon maradtunk. Ami azt jelenti, hogy amúgy este el fogunk menni a Negresco-ba bulizni. Itt a Sandy. És igen, a fiúk most odafönt vannak. És nem csinálnak. De lenyúltam az uramnak a telefonját. Ami azt jelenti, hogy teleraktam promise ringekkel. Szóval igen. Sandynek a fitje bomba. Az az én póló. De van neki ugyanaz mondja, csak az anélküli. És egy probléma van vele, hogy lecsúszik.
Szóval igen, a fiúk odafent vannak, és nem akarom, hogy tudják, hogy amúgy vlogolok. Mert kínos előttük vlogolni, úgyhogy valószínűleg nem lesznek benne a izébe, de amúgy tuti fogok csinálni videókat a buliról, úgyhogy azt majd belerakom. Ott tuti fogunk csinálni. Igazából, szóval amúgy ennyi, csak bejelentkeztem. Puszi! Nem, a potentiál. Jó, jó. Csá. Jó van. Igen? Videóznak. Jó. Title The Strongest Race God, Universe 5, Szandi vélemény. Infinite, Key Master, Level 1000, Potential Strong. A few moments later. Szandi, vélemény. Hogy engedtek be téged? És mit mondott a faszi? Olyan sok itt van bogá. Oh my god, what is that? Oh my god! What is that? És mit mondott a faszi? Hogy szeptember 1-én leszek 16. A Fruzsi az itt bartender? Csomasz. Nem hoztam be boxkesszemcsinak. A szépséges hercegnő. Hagyjál már, Dorina. Remeg a kezem, mint az állam. Szóval, hogy... Ez mit? Félsz, hogy elkapnak. Mivel tudnának elkapni, már megbocsát. Few moments later. Szóval, hogy gondolod? Hát én úgy gondolom, hogy statisztikák szerint, hogyha minden hónapban legalább 5 millió ember megnézi ezt, akkor kb. Megélhet a $5. Fun fact, ki nem ivott? Amúgy igen. Fun fact, Nem vagyok bebaszva, még. Szóval, hogy ki nem ivott? André, mennyit ittál? Egy kortyot se. Lányom meghalt. Lenyúlják az uramat, tehát, hogy te fuck, annyi is az... Vagy. Menjünk, még a szájszagom is jobb. Tehát, hogy édesanyám is azt mondta, hogy le Te fogja ne fogad most. Édesanyám is azt fogja The next day. De úgy nézel ki benne, mint Mert az. Levivel. Szóval megcsalsz. De te meg engem, Szandi, úgyhogy shut up. Te meg engem egy hónapja. Okay, Butch. Guess it's time to get started. Szóval megcsalsz. Just hope this releasing spell works. Ilyen az élet. We best keep our elements on El kell fogadni. Néha vannak nehézségek. Jó? Vannak fent, és meg kell oldani a dolgokat. Hát ez egy olyan betegség, amit nem lehet megoldani. Betegség. Vagyunk együtt, André. Ezt még tudok szakítani. Visszavonod? Szóval vond vissza, ameddig... Nem. Nem! Nem vonom. Szóval meg akarnál csalni bármikor is. Bombastic side-eye, Ki nem? criminal offensive side-eye. Ki nem csalná meg másikat? Én. Levi már csalt meg. Valakit. Ezt tudom. Mesélte. Nem engem. Az előző barátnőm. Tudom. Mesélte. De azért, mert ő megcsalta. Tudom. Mesélte! No, I'm still sad.
It didn't work. Girl, toll. Úgy viselkedtik velem, mint a nem is a barátnője lennék. Friendzone. Friendzone-ba teszi a saját barátnőjét. Na szóval... Nézel ki, mint egy csöves amúgy. Oh my god! Csak mondom. Szóval elfelejtettem felvenni, hogy csináltam a szószt a varashoz. Kérlek szépen kis tejföl, mustár, kell bele delikát, fekete bors, meg paprika. Azt már mondtam? És igazából összekevered addig, amíg nem buborékozik, aztán beleöntöd, és akkor kell beleönteni, amikor már nagyjából fehér, de még vannak rózsaszín részek. Ezt egy kicsit kimaradt, mert nem volt itthon tejföl, úgyhogy azért el kellett szaladnom. Csak kisebb speedrunban voltam, közben már készül a tésztácska is hozzá. Grrr. Na se baj, ez meg miért kattog. Akkor szóval a tészta is készül. Igen, az már kész van, tök fincsa lett. És igazából, hogyha érzéssel rakjatok hozzá mindent, hogyha valami hiányzik belőle, akkor adjátok hozzá később. Mert úgyis jó. Ennyi.